Üdvillő módon indulunk az új évaddal, természetesen egy kis bejelentkezés Sándortól, ugyanis Sándor is indul az új évaddal, ő is kapott valamit, az új piroskát, hogy itt nála is teljesítsen egy kicsit. Meglátjuk itt mit fog dolgozni. Amúgy szép nagy egyébként, tehát így még nem látod, csak így messziről, így addig azt hiszed, hogy milyen kicsi. És egyébként van itt azért fordulat, meg minden. Kíváncsi vagyok, hogy egyébként itt, ahol a szél is fúj, nem úgy, mint nálam. Itt mit fog majd dolgozni. De ugye 24 volt is bedolgozott, az autón meghajtottuk rendesen, úgyhogy kibírt mindent. Nálam se szakadt le, úgyhogy felpörgések voltak, azt nem mondhatjuk, hogy nem voltak. Hát csak sok termelés nem volt nálam, de majd most visszaigazoljuk, hogy mi a helyzet. Már csak az a kérdés, hogy a bicikli motor helyére tegyen, vagy a hoverboard helyére. Ez itt a sárga angyal egyébként, lehoztam, hogy ugye egyrészt megnézzük, hogy mi történt ezzel a vezetékkel, és a lefele vezető úton valahol van valami rövid zár egyébként, ami csak egyszer jön elő. Itt ugye fent semmi probléma nincs. Hát a lapátok teljesen jó állapotban vannak, tehát ugye úgymond hibátlanok. Látszik egyébként, hogy nem egy Forma 2 anyag. Hát ez is bizonyítéka annak, hogy ez a lapátszett egyszer már leszállt onnan, hát a hamuzó hibájából fakadóan. Alapvetően csak a végeket kellett újra nyomtassam, és tökéletesen minden probléma nélkül állják a sarat, úgymond hibátlanok, és akkor lehetne ilyen kis kísérleteket csinálni vele, hogy mondjuk elkezdem meghajtani, és akkor megnézzük, hogy hogy termel. Hát most csak üres járatba feszültséget mérve, és hát szépen dolgozik egyébként, most az 5 volt, 6 volt, tehát ugye ezt tudjuk egyébként, hogy ilyenkor még betermelés nincs azért, amiért forog. Na persze egyértelmű, hát ilyen fordulaton, hát hogy is lenne. De van itt egy ventilátor. Ez viszont arra hivatott, hogy nagyon nagy szelet csináljon. Ugye ha ezt elindítjuk, akkor rövidesen szélvihar fog uralkodni a műhelybe. Konkrétan akkora képes, hogy még a csillárventilátor is megmozdul. És hát most jön az, hogy ha ez a sárga elkezd forogni, félelmetessé válik. Ettől nem félek, azzal nincsen baj, ezt már megszoktam. Viszont mikor elkezd remegni az asztal, na ott kezd nekem úgy problémám lenni a dologgal, hogy ha egy véletlen elrepül bármi, és egyébként csak 30 voltig engedtem fel, lehet, hogy nem kéne erőltetni ezt a kísérletet, maradjunk annyiba. Most, hogy egyébként ezt megbeszéltük, hogy nem jó dolog egy ilyennel játszani a műhelybe, hát éppen ezért mi van, egy még nagyobban játszanánk egyébként. Ugyanúgy be vagyunk kötve. Hát a fék az úgy igazából felesleges ide per pillanat. Na de hát, ha már egyszer be van kötve, akkor kézzel csak elkezdem hajtani, hát az még nem annyira félelmetes. És ilyen, hát nem tudom, milyen fordulat lehet ez. Nagyon kicsi fordulatra már 12 voltot kapunk. Persze tudom, hogy a feszültség az semmit nem jelent, de azért egy kicsit növelek ezen a fordulaton. Ami még nem félelmetes. Tehát valami ilyesmit. A pofán csap. Simán 40 volt fölé megyen egyébként. Mindenféle gond nélkül, tehát ez már 48 voltra, ez minden probléma nélkül be tudna úgy dolgozni. Na de akkor csak indítsuk már el, nem? Vagy lássuk már. És akkor megbír egyáltalán mozdulni magától, mert ez egy kicsit nagyobb motor, mint az előző, ami már volt fent egyébként. Tehát, hogy van az a szél, ami megmozdítja. Én úgy látom, hogy van az a szél, ami megmozdítja. 12, 13, 14, 20, 30. Jaj, nagyon mozog az asztal. 40, 50. 60 volton vagyunk. Nem egy nagy fordulat kell hozzá, hogyha 60 voltot elérjük, tehát hogy igazából lehet, hogy ennek az lesz a hátránya, hogy a lapát lesz kicsi ahhoz, hogy meghajtsa ezt a nagy motort, amit most generátornak fogunk használni. Első körben akkor nézzük meg, hogy 36 voltra hogy dolgozna be most ez a kis összeállítás, úgyhogy csak kézzel meghajtom először,
de természetesen rögzíteni fogom itt az eseményeket. A grafikont úgy fogom beállítani, hogy valamit lássunk is belőle, mert ugye nem kell nekünk a 300 voltos határ. Na nézzük akkor, hogy én elkezdem itt szépen hajtani. Hopp, megjött az első kis terhelés, és maga az első kis pár milliamperünk, pár wattunk is. Tehát ezt a 3-4 wattot, ezt viszonylag kis fordulatnál hozza. Hát a grafikon az semmit nem ér, maradjunk annyiba, de az adatokat legalább látjuk rendesen. Ha nézzük, hogy műanyag szélben mit mond ez. Ugye azon a határon belül, amikor még nem akar elrepülni a lapát, elég nagy szél kell neki, hogy elinduljon. Mondjuk a műanyag szél az elég koncentrált, de már van termelésünk, 2 watt. Kemény 2 watt, ennyi. Hát az igazi szél fogja itt megmutatni a dolgokat. 2,5 watt. Hűha! Az is igaz, hogy a 36 volttal most folytjuk nagyon a motort, nem engedjük kipörögni, tehát igazából jó lesz az nekünk, hogyha 50 volt környékére akar ő csak betölteni. Hát igen, ez ennyit bír. Tehát az egyik megoldás az lenne, hogy közelebb hozna a kettőt egymáshoz, de nem szeretném, hogy nagyon kipörögjön. Ezen még dolgozni kell kicsit ezen a szélcsatornán. Na, viszont meg akartam nézni már, hogy mit tud ez a kis ventilátor attól függetlenül. Úgyhogy kisebb erőművet lehet ezért ezzel tesztelni. Hát lehet, hogy nem itt bent kéne csinálni egyébként, hanem valahol máshol, ahol nem tud olyan nagy kárt okozni, hogyha bármi elrepül. De ez mindenképpen örömteli hír, hogy egy viszonylag kisebb fordulatra már van betöltés a 36 voltra is. Most ne abból induljunk ki, hogy a 2 watt az mi, mert nyilvánvalóan a szélben, amikor majd megfordul rendesen, akkor majd nagyobb eredmények is fognak bejönni. És még fennáll a veszélye, hogy ez a lapátszett ez nem lesz alkalmas ehhez a motorhoz. Mert nem biztos, hogy meg fogja bírni forgatni normálisan. De nem baj, majd fejlesztünk akkor lapát oldalon is egy kicsit. Múlt hónapban 561 wattórát sikerült a szélből kinyerni. Hát ebben a hónapban ez sokkal rosszabb lett egyébként. A júniusi hónapban ugyanis csak 241 wattóra lett összesen. Hát 2958, 1654. Ez a kettő kis eredményünk van alapvetően, amit be tudok mutatni. Ugye a piroska az le lett szerelve. Paks 2 úgy áll egyébként, hogy 14.863 volt a leolvasott érték, legutolsó 14.645, 218 kWh termett. Ott van 14.863, remélem látszik, 2304, hát ahhoz nem nyúltunk szerencsére. Mivel a múlt havi eredményeket ugye hát elvesztettem, éppen ezért most nem releváns, de egyébként 21.785 amperóránál járunk. Ez ugye a betöltött amperórák száma, a kivett kilowattórák száma az 629 kWh. Hát majd következő hónapban majd tudunk viszonyítani, hogy a megtermelt villanyból mennyi részét használtuk el akkuból, és mennyit közvetlen napelemből. Hát ugye az lenne a lényege ennek a dolognak. Sárga oltárnál 7173 kWh-án áll a mérőke, előző az 6985, tehát 188 kWh jött. Hát ugye sárga oltárból kevesebb jött ki egyébként, mint magából a Paks 2-ből. Ez valószínűleg annak tulajdonítható, hogy a klíma az duruzsol éjjel-nappal szinte. Na jó, azért nem éjjel-nappal, de elég sokat, naphosszat, tehát reggeltől estig mindenféleképpen. És még innen is volt egy-két egyéb fogyasztó is, ameddig a sárga oltárból nem nagyon volt fogyasztás alapvetően, inkább csak autótöltés.
A Webornak köszönhetően most már ugye azt is meg tudjuk nézni, hogy mennyit fújt a szél, hát most ugye elsőjét írunk, hát azt látjuk, hogy jó meleg volt, és ugye az mindig látszik, hogy éjszaka valahogy nem akar fújni a szél, viszont ilyen 5 óra, 6 óra környékén úgy megkezd, és akkor valamit úgy fújdogál, de hát nagyon-nagyon-nagyon rosszul állunk egyébként, ugyanis hát lökések vannak, ilyen 10 km/h lökések, de a szélsebesség az ilyen, hát itt-ott nyugodtan vehetjük úgy, hogy 5 és 10 km/h közötti. Elég összevisszaság van. Az viszont nagyon szépen látszik a mai napból, itt a sárga vonalból megítélve, hogy olyan szép felhőmentes napunk volt, hogy csak na. Semmi nem zavart egyébként magát a napsütést egyáltalán. És akkor nézzük meg a múlt hónapot. Ugye itt átállítjuk Monthlyra, és azt mondjuk neki, hogy June Vive. Na hát itt is látjuk egyébként már az összegzett értéket, ami a szélre utal. Legmagasabb 26,6 km, átlag 3,6 km, és a széllökés az 38 km. Hát valóban volt egy-egy felpörgés, az egyszer tény. Ugye hónap közepétől nagyjából úgy tudjuk ezt nézni, mert akkor lett beinstalálva ez a dolog. Itt láthatjuk egyébként, hogy mindig napközben egy kicsit úgy fújdogált, de ugye a 20 km/h nem igazán léptük át, tehát ennek rendje módja szerint a termelés is elég ramaty volt. Nem minthogyha az előző hónapokban tudtam volna, hogy ott nagyjából milyen szelek fújtak, amikor termett 1-1,5 kWh is a meglévő erőművekből. Na mindegy, most ezt így látjuk gyakorlatilag, hogy amennyibe nem nagyon lépjük át ezt a 20 km/h, akkor nagy termés nem várható technikailag. A szélirány az viszont visszaigazol nagyon-nagyon szépen, hogy ugye többnyire északi és északnyugati szél volt, nagyon-nagyon kevés alkalommal volt egyébként déli szél, és keleti szél szinte egyáltalán. Tehát ugye a szélirány az nagyon szépen látszik, hogy itt északra kell koncentrálni, mert az van a legtöbb, meg északnyugatra gyakorlatilag ugye onnan kapjuk a szelet. Nem is maradt más hátra, mint sem, hogy leszereljem innen az asztalról ezt a kis erőművet, és valahogy felszereljem a helyére. Hát ez már csak jövő hónapban fog kiderülni egyébként, hogy ő mit termel. Azt az egyet tudjuk, hogy 48 voltra fogjuk bedolgoztatni mindenféleképpen. Ezt látjuk, hogy 36 voltra könnyedén be tud dolgozni, tehát ahhoz, hogy ez valamit csináljon is, szigorúan nagyobb feszültségre kell neki bedolgozni, tehát hogy tudjon kipörögni idézőjelbe, mert ugye megfojtjuk másképp a generátort, még lehet, hogy így is meg lesz folytva szegény. Hát ugye maga a lapát nem fogja elbírni, na meglátjuk, hogy ha jól fog működni, akkor úgy is fogjuk látni, és fogjuk látni azt is akkor, hogy milyen szélbe indul, meg stb. Akármi. Majd akarok még egyéb fejlesztéseket is hozni majd a rendszerbe, de csak szépen lassan haladjunk. Először legyen egy olyan stabil erőmű, amit kint lehet hagyni nyugodtan bármeddig, és nincsen probléma, úgy, mint ahogy az eddigiek is voltak egyébként. Ez is olyan lesz én szerintem, hogy nem kell tőle megijedni, hogy leszáll a lapát, meg stb. Tehát ezek már bizonyítottak ezek a dolgok. Ha tetszett a videó, akkor nyugodtan dobhatsz egy lájkot, ha még nem tetted, akár fel is iratkozhatsz, de szigorúan csak ha akarsz, és nézz vissza később is, ugyanis jönnek a következő projektek is szépen csendbe. Következő videóig is, na csá! Még leúgatod, na nézd meg te!